közmunkás vagyok. 1973-ban születtem Pásztón. Utána elkerültem ide-oda. Ilyen intézményekbe, tudod, a sors oda vitt. Voltam állami gondozott több mint 4-5 évig. Első felső Peténybe, utána meg Forpácson, a Mitszár kúriába. Én úgy érzem, meg úgy látom, hogy nagyon sok ember tudja itt Lucfalván, és ismerik őt, a kézügyességet, minden kosárfonástól kezdve a rajzig, festéseig. Mindent tudnak róla, és sok dicséretet kap a művei iránt, amit már elkészített, szépeket, de nincs. Szóval a faluban nincs arra lehetőség. Dolgozott Sámsonházán, ugyanúgy közmunkaprogramban, ott viszont kosárfonást csinált, és nagyon szép dolgokat vitték föl a József Attila előtt, árulták neki a dolgait, és ott is minden fogyott egytől egy szálig, szóval nagyon szép dolgokat csinált ott. Szóval ott dolgozott az ő kézügyességében, meg most itt a tanodában. Hát ő tartsa a kézműves órákat, és a kézműves órákon mutassa nekik a festési dolgait, együtt festenek, már pontunk kosarat is, mert kaptunk vesszőket, és ami olyan vesszők voltak, ami jobb vesszők voltak, abból igen, a gyerekek is már megtanulták a kosárnak az alját megcsinálni, szóval ilyenekbe segít. És minden kézműves dologban. ...1983-ban jöttünk ide, 83 őszén. Összedőlt, taron laktunk, úgy hívták ott százados udvar, ilyen tanácsi, hosszú, az is nem századosnak annó régen a háza volt, itt a romok mellett volt egy ilyen kis településféle olyasmi. Édesanyám lucfalvai volt, ugye, mint hogy ide valósi édesapja. Nagymama az Bárkányból jött ide, és akkor édesanyám el is hagyta többször a palmat, ugye, mert nem volt olyan jó életű emberke. De ugye ő csak visszament, de rossz lányok szoktak, visszamennek a rosszhoz. De együtt is maradtak, mint meg nem halt szegény. Úgyhogy 83-tól itt lakunk. És akkor én boldogan, akkoriban minden cigány gyerek ment, 13-14 évesen kikérték az iskolából, mint Bárkányba, vagy akárhol,
és mentek dolgozni a PS-be. Én Pribis Anni Macal Kanikó vagyok, Lucfalván élek, de engem Nellinek ismernek itt a faluba, úgyhogy mindenki úgy ismer, hogy Nelli vagyok. Hát én a Zolival kicsikortól, nagyon nagy barátság, meg ilyen jó ismerjük egymást, szóval ő nagyon jó lelkű gyerek. Ezt a rajz művészetet, ezt csak 1-2 éve vettem észre, vagyis tudtam meg, hogy ő milyen rajzoló. Tulajdonképpen nem is mondta, meg nem is rajzolt úgy, hogy én most erre nem tudom, hogy mondjam, hogy fejezzem ki magam, hogy én ezt észrevegyem, mert senki nem mondta, se a családba, se a közelebbi hozzátartozók, senki, de amikor a fényképeket meg a képeket láttuk, amit ő rajzolt, hát az elképesztő. Úgyhogy csodálatosak a képek, nagyon szeretném, hogyha ezt mindenki látna, meg mindenki támogatna őt, mert én úgy gondolom, hogyha ő neki lett volna kicsi kortól valaki olyan, aki őt elindítja erre a pályára, ő szerintem rajzművész lett volna. Adtam azokat a fonott kosarakat, vagy mik azok a vázak, úgyhogy azt is mindet, és neki az biztos, hogy csodálatos, ügyes keze van. Szerintem több embernek is, ha megmutatja, vagy hogy látjuk, hogy mennyi rajz van, vagy milyen szépen rajzol, hogy biztos, hogy ösztönzi a gyerekeket is, hogy ez nagyon szép munka, meg hogy ilyen csodálatos dolgokat készít. Acsa Zoltánné vagyok, Lucfalván lakom és dadus vagyok az óvodában. Aranyos, ilyen emberszerető, ő nem szokott így, hogy durva lenne, vagy veszekedne, hanem tényleg ilyen közvetlen. De mint szomszédok, meg ismerjük egymást, úgy jó viszony van, meg lehet neki bármit mondani, nem sértődik. Meg szoktuk egymásnak mondani, ami nem tetszik, de nem haragszik meg soha. Tetszik, láttam egy hónapja körülbelül őket, tetszik. Csak ugye a szegénység, az, hogy nem volt vele annyira foglalkozva, az látszik rajta, de ha úgy fejlesztve lett volna kicsikortól, akkor szerintem lehetne igazi művész is. Apukája is járt hegedülni hozzánk, és mikor 3 éves volt a kislányom, akkor sokszor apósom és a kislány, az apukája hegedült, ők meg énekeltek, és elég jó kapcsolat volt, sokszor jártak segíteni a szülők is hozzá. Régen éppen beszélgettük, hogy régen akar a vajkot, akar a disznókat legeltették, a birkákat, a szarvasmarhákat, minden, nagyon jó kapcsolat volt a magyarok és a cigányok közt. Jó kapcsolat volt mindig is, mert ugyanúgy kosarat fontak, azt hozták, megvették, és akkor ilyen cserekereskedelem volt, hogy adom a kosarat, te adja a szalonnat, krumplit adja érte, és tényleg nagyon jó volt. Vagy vasport is még a szomszédfaluból is, Nagybarkánból, akkor Ságújfaluból több helyről jöttek, és nagyon jó volt a kapcsolat. Hogy ez miért romlott el, azon annyira nem gondolkodtam, nem tudom, de nem olyan jó, mint régebben jobb volt. Most a boltba megyünk, igen, a Csemege boltba. 1983-ban jöttünk ide, szeptemberébe, de ugye nem voltak ilyen jó utak, kevesebb volt az épült ház, ilyen kis palócos falu volt ez akkoriban még, sok ház épült, meg sokat újítottak.
Hát 23 év, azóta ismerem. Akkor is volt benne valami kreativitás, de most nagyon kibontakozott. Amikor iskolába kezdett járni, akkoriban kezdődött már, de most, ahogy a tanodába dolgozik, most láttuk igazán őt kibontakozni. Rendes ember, lehet vele hülyéskedni. Ennyi. El lehet vele beszélgetni. Elég normális. Nagyon-nagyon szépen tud rajzolni, és mindent tud rajzolni. Utána itt Szoszorra építkeztünk a Petőfi úton. Azóta ott lakom. Oda 86-ba kerültünk fel a faluba, a Cigány hegyről, a Dolinkából úgymond. Az volt a Cigányhegy. Itt a falu elején a szeméttelep mellett valamikor. Nem volt az akkoriban, hogy cigány meg nem cigány, egymással jabbul ettek jóformán, már nem volt olyan durva, mint most. Mondjuk most se olyan durva utcálva, mint más faluk, mert azért az a gyűlölet nincs a faluban. Hát egy-két eset van olyan, de az mindenhol megtörténik, hogy mindegy, hogy az már minden csak cigány vagy nem. De amúgy meg itt mindig jó kapcsolatban volt. Legalábbis az én korosztályom, a 40-esek, 30-asok, ezek mindig jóban voltak. Nem számított az, hogy ki cigány meg ki nem. Festünk, rajzolunk, elbolondoznak, de ha néha úgy van, akkor is jönnek így festeni, rajzolni, ugyanúgy. Tehát úgy minden. Elsőnek Sámsonházán ezelőtt Sámsonházán voltam, különben ott nagyon tetszett nekem, vissza is akartam menni, csak akkor már ide vettek el, ugye? De észre. Még az óvodában, ugye a többiek pálcikát rajzoltak, csak egyszerű fejet, pálcika, meg ami most a 3-2 éves gyerekek szoktak. Én már akkor ugyanúgy megrajzoltam az ember formát. És akkor észrevette az óvónő. Kivett onnan, azt csak mondta, mert a ura festő a férje. Gyere csak te ide. Kihúzott onnan, mert látta, hogy én állandóan ugye ezek pálcik, ami én is rendes képeket csináltam. Úgyhogy nem sokat változott az én tudásom ahhoz képest, na. Mert ahogy nőttem, én csak ahogy láttam, én nem tanultam sehol. Kivett onnan, és akkor mondta, hogy fessi adott egy rajzlapot, rajzolja kezd, azt ilyen mesefigurákkal kezdtem. Tetszett a dolog, de utána azt is meguntam, utána abba hagytam. Sőt, utána még ők haragudtak rá valójában, hogy én nem csinálom, mert tudtak, hogy tudok festeni, csak nem akartam. Még annó Felső-Petényben, mikor ott voltam, amit mondtam, na ez az óvónőnek a férje mindig festett itt. Azt az egyet arra emlékszem,
Azt mutatta meg, hogy fogjam a ceruzát, meg elcsodálni. Megfogta kétszer-háromszor a kezemet, és mutatta, hogy fogjam a ceruzát. Csak ennyit csinált. Utána azóta különben, mikor ide is jöttem Újszalvára, meg mikor Tarra is mentem, el voltak ámulva, hogy én hogy fogom azt a rohadt ceruzát. Úgyhogy nem festettem. Mondjuk annyi, hogy kifestettem a házat, kipingaltam a házat ugyanúgy, mert ugye nem kellett olyan sok. Kifestegettem, kidíszigettem, úgy, mint egy szobafestő, ennyi. Ott abba is maradt, mert nem volt rá időm ugye 6 gyereket nevelni, és már az mellett akkor kinek van ideje arra, hogy csak. Mert az amúgy tényleg, ahogy mondod, ez drága mulatság, ez nem oda való. Szegény embernek például. Egyrészt, hogy milyen technikával nem magamfajta, hogy jött. Ez csak úgy magamtól jött. Egy gondolat alapján, de ennyi. Kartonlapra van, vízfestékkel, na. Néha én járok gombászni, majd kezdem festeni, úgy alakul ki. Soha nem tudom előre, hogy mit festek. Ez lehet, hogy mert én Taron laktam egy pár évig, lehet, hogy és oda a gyerekkoromban sokat jártunk az Agyvára, és volt ilyen tórészféle, és lehet, hogy állandóan az jön vissza, mert ugye itt nincs. Eu las machucar, gostando na volta e nos tua.